Hát egy nagyon kreatív 4 éven vagyunk túl, nehéz volt, de hát a nehéz dolgok a szépek. És hát nagyon jó leső érzés, és az a nagyon jó, hogy az emberek nagyon szeretik a múzeumot, és a megnyitón rengetegen voltak, és rengeteg ilyen szimpátia megnyilvánulásban volt részünk, a sima gratulációtól el odáig, hogy hoztak be tárgyakat külön ekkor, és mindenki gratulált, és mindenki nagyon büszke a múzeumra, tehát nagyon jó a beágyazottsága a múzeumnak. Amikor tartott a felújítás is, volt olyan, hogy az utcán megállítottak, és kérdezték, hogy hogy halad, kérdezték, hogy tudok-e aludni. Tehát az emberekben van ez az empátia és szeretet az intézmény iránt. Akkor is, amikor fel volt túrva a múzeumnak az udvara, ilyen 2 méter mély árkok szabdalták, a tető le volt dobva, rakták újba a szarufákat, akkor is volt egy ilyen érzés, hogy egy kicsit, hogy hoppá, ez nagyon kemény. Na de amikor szépen kezdtek a dolgok helyére jönni, akkor láttuk, hogy jó úton vagyunk, tudjuk tartani az ütemet, úgyhogy akkor kezdtünk megnyugodni. Most meg mondom azt, hogy euforikus érzés, hogy nagyon jó, az emberek nagyon szeretik, rengeteg látogató jön, nagyon sokan jelentkeznek, tudományos testületek, itt akarnak konferenciázni, tehát ennek örülünk, hogy megérte a hatalmas felújítás, a rengeteg törődés, a rengeteg munkának, végre látjuk az eredményét. Nagy örömünk, hogy a felújítás maga is a Kós szellemében történt, hiszen ő mindig azt hangoztatta, hogy helyi anyagokból, helyi mesterek bevonásával szeretek építkezni. Ezt mondja több életrajzában is olvasható, interjúkban is ez kitűnik, és mi is helyi tervezők és egy helyi szakcég vállalta a felújítást. Ugyanakkor ezeket az épületdíszeket is, amelyeket az elmúlt években sikerült elkészítetnünk, mindig helyi mesterekkel, erdélyi mesterekkel tudtuk megoldani. Vagy Gyerő monostori mester, aki elkészítette a vitráliumot, a mozaik címert, Olasz Teleki, a kovácsmester, aki elkészítette a korlátot és a kovácsolt vas lámpákat, és ugye most legutóbb pedig a bejárati kaput az asztalosunk készítette el, a Kisepsiszentgyörgyi. Hát kétféle dolog az, hogy az idő, ahogy eljár valamint, van, amikor valami tönkre megy, van, amikor patinás lesz, és fölismerjük benne a szép régiséget is, de igazándiból, amikor újra gyártjuk azt, akkor tulajdonképpen a friss szépségében látjuk. Sokszor tapasztaltam például a budapesti államkertnek a házainál, hogy az emberek nem vették értéknek egészen addig, amíg föl nem újítottuk őket, és új szemmel látták azokat a házakat.
Itt a Székely Nemzeti Múzeum soha nem szenvedett szerintem attól, hogy csúnyának vélték kívülről ezt az épületet, még viselte a kort is, de az a helyzet, hogy akkoriban és jó sokáig az emberi kéznek a munkája, a tervrajznak a irányítása, útmutatása az egy összekapcsolható dolog volt. A mesterember meg tudta csinálni, amit látott. Abból az anyagból, ami mondjuk, hogyha nem is éppen kéznél van, nem volt túl messze. És a Székely Nemzeti Múzeum az így volt elképzelve, ezért fából, kőből, téglából, vakalatból, festékből, üvegből megépíthető volt. És mivel a rajzok nagyon részletesek, nagyon megvoltak, itt még vannak olyan emberek, akik tudnak úgy dolgozni, akkor tulajdonképpen megoldható. Azzal szenvedünk ma, hogy sok esetben ez már nem feltétlenül áll rendelkezésre. Ugye az épület részei sok esetben már termékek, szabványosított, minősített termékek, és nem is feltétlenül szabad úgy részletesen rajzolni őket, mert most már a szabványosított megoldásokban az attól eltérés, ha nem működik, akkor már komoly problémát okoz. Tehát egy másfajta felfogásba fogadtak a tervrajzok is. Tehát egy abszolút egyenes összefüggés volt Kós Károly gondolata, a rajzai és a mesterek között, legjobban például akár itt a bejárati ajtónak a kilincse, ahol a Jokócs úr beleírta a nevét, aki készítette ezt a gyönyörű kilincset, és nem feltétlenül teljesen olyan, mint a rajz, mert az is benne van, az a kis szabadság, ami fölismeri azt, hogy az iparművész, a kovács, az egybe egy kicsit művész is, és szerintem ettől is ennyire szép. Érdekes, mert Kós Károly Art Deco-ja mondjuk így, vagy Art Nouveau, mert így is hívták ezt az irányzatot, amelyben Kós nagyot alkotott, egy nagyon visszafogott stílus. Ellentétben például a kecskeméti Art Nouveau-val, ami nagyon díszes, úgy is mondják, hogy az alföldi szecesszió. A Kós nagyon csinyán bánt a díszítményekkel, és pont ezért volt fontos, hogy helyre tegyük azokat, amelyek nem készültek el 100 évig. Az idő, a történelem viharai, pénzszüke, tehát különböző okok miatt be tudtuk pótolni Kóssal szemben az elmaradást és a tartozást. Előkerült a bejárati gyalogkapu, ami végre az a Kós tervek alapján készült el, és a múzeumnak egy alkalmazott az asztaloson készítette el munkaidőben. Tehát még most is tudtunk hozzátenni valamit az elmúlt években elkészített épületdíszekhez. A mestereknek nem volt kérdése. Olyan alapos rajzokat tettek le a Kós Károly emberei, és ő maga, hogy a 100 év múlva a mestereknek nem volt kérdése. Tehát ezt az alaposságot meg kellene tanulnunk a múlt időknek a mestereitől, tervezőitől, mestereitől, ezt az alaposságot, ezt a körültekintő tervezést, hogy 100 év múlva is érvényes a kotta, lehet belőle játszani. Borzasztó kevés volt a kiállítófelület. Tehát meg kellett kapni azokat a módszereket, hogy nem tudjunk az épülethez, de amit lehet, használjunk ki mindent. Hát kísérleteztünk, feljöttünk a padlástérbe, aztán azt elvetettük, mert tűzoltóságilag nem ment a dolog, és
Hát akkor eldöntöttük, hogy átrakjuk a restaurálási műveleteket, a raktárokat, másképp csoportosítsuk, abból kiállítótermet csinálunk. Akkor jött hogy a múzeumpedagógia nagyon szükséges, és akkor az irodákat kiraktuk, akkor oda csináltunk ilyen gyermekeknek való foglalkozás helyett az egyik múzeumőri lakásból, és akkor a melléképületet kellett teljesen átalakítani, hogy megfelelő funkciókat kapjon, mert nagy volt az összevisszaság, és hát egy csomó hanyagság felgyűlt 100 év alatt, és hát sok mindent lehetett javítani, és hát azt sokáig folyt a dolog, mert csináltunk változatot, akkor még megbeszéltük, volt, amit nem lehetett, volt, amit igen, akkor az pillanatban arra került a sor, hogy ki kéne vágni egy pár fát, mert beárnyékolják az épületet, csak azt mondtam, mert ezt mi nem döntetjük el, melyik fa mire jó. És akkor hívtam meg Herceg Ágnest, hogy csináljon egy tereprendezést és egy ilyen tájrendezési parkot, és akkor kiderült, tehát mi se tudtuk, hogy mennyi érdekes és különleges növény van, ami szinte olyanok is, ami Erdélyben sincs, és valakik ide telepítették annak idején, ütközve 100 év alatt. Hát megnőttek nagyon a fák is, de volt, amit ki kellett vágni, és ki is szabadott, és ezt ő tudományosan megadta, és jó tanulmányt csinált, és végül is úgy az készült el. És így akkor rendbe jött a park is, hát nem is gondoltuk, hogy ennyire különleges és értékes állomány van a parkban, és hát ő ezt tudta, észrevette, és ez is egy fontos tényező volt, és jó szakembereket kellett bevonni, nagyon baj volt a fűtéssel, a világítással, ez nagy baj volt. Tehát nem működött, elavult, csepegett, folyt, nem lehetett látni, nem voltak jól a kiállítás megvilágítva, mindent újra kellett tervezni, tehát az összes gépészetet újba kellett tegyük, és oda is megfelelő szakembereket kellett szerezzek, akik tudták ezt kezelni, ezt az ügyet, mert tehát itt nem csak egy épületről van szó, egy egész együttesről van szó, plusz a park. Úgy mondom, hogy eddig a múzeumnak kertje volt, most már parkja van. Tehát körülbelül 1600 őshonos cserjét, növényt, virágot sikerült behoznunk, tehát semmi idegen nincs most már, és azon kívül alkalmassá tettük, még alkalmasabbá tettük a kertünket szabadtéri koncertek, rendezvényeknek a befogadására. Itt gondolok elsősorban kiemelten a Szent György napokra, hiszen az nagy siker volt, amikor megnyitottuk a múzeum kertjét. Most már amfiteátrumot építettünk, hogy kényelmesen lehessen ott lenni. Azon kívül játszóteret hoztunk létre, hogy a család minden tagja itt lehessen. A parknak az alléját, az ösvényeit kivilágítottuk úgy, hogy este is lehet menni. Kopjafatározókat befejeztük végre, a kőtáraink gyönyörűek, úgyhogy aki nem vált jegyet a múzeum épületbe, az is el tudja tölteni az idejét itt a parkban. Minden épület a helyhez kötött, tehát ez szépen
nagy magas tetővel a cserép, akkor a nagy kőlábazatai vannak ilyen, és akkor a fehér fal felületek, ahol aránylag sok a fehér fal, és az ablak csak annyi, amennyi kötelező, és hát ez az erdélyi építészetnek a népépítészet felül nézve, és hát a világépítészet is, mert az egyházépületek is, minden ezeknek megvan egy erdélyi stílus, és ezt Kós nagyon jól tudta, mert körbenézett, sőt, olyan jegyeztek fel, hogy Gödri Ferenccel rendszeresen járták a vidéket, fényképeztek. Kós rajzolt, csak Gödri szeretett fényképezni, és akkor így megismerte 3 széket. Hát most attól függetlenül ő Erdélyt is egyfolytában járta, és ismerte Kalotaszeget, ismerte Közép-Erdélyt, odafigyelt az egyházépítkezésekre, a kastélyokra, a kuriákra, ami megint egy erdélyi jelezetességgel bírnak, tehát abból is merített, és így akkor összegyúrt egy ilyen Kós nyelvezetet, ami végül állt a helyét mindenütt, és de elsősorban Erdélybe. Hát én azt találom találatnak, hogy tényleg megcsinálta azt az erdélyi építészetet, ami nem volt. Fiatalnak lehet nevezni Kós Károlyt akkor, mert ugye 25 éves, amikor ezt tervezi, mondjuk 27-28 éves, egy kiépülő nagy monarchiában voltunk, központilag meghatározták ezeket a dolgokat is, ha nem is teljesen típusterv, de mégis egy kicsit távolabb állt attól a fajta dolog, és azt kell tudni, hogy Sepsiszentgyörgy is akkor egy egyre jobban saját identitását megkereső hely. És tulajdonképpen ebből indul ki ez a dolog, hogy itt egyesek itt a helyben úgy éreztek, hogy nekik egy olyan házra van szükségük, ami jobban köthető a székhelyi identitáshoz, Sepsiszentgyörgy életéhez, mint amit kaptak volna a központból. És ezt szóvá tették levélbe, és úgy látszik, hogy nem eredménytelenül, és elérték azt, hogy a központi terv helyett a megbízás átkerüljön Kós Károlyhoz. Szerencsés. A többi az már itt látható, és már történelem. A Varji Város a Székely Nemzeti Múzeum talán a 2 legkiemelkedő munkája. A Varji Vár azért, mert nem csak önmagában, egyszerűségében, meg a helyszínen, hanem azt, hogy mennyire összefügg az ő életével, mivel ez volt az otthona. A Székely Nemzeti Múzeum viszont szerintem a kiteljesedése annak a fajta gondolkodásnak, megkeresésnek, és nem csak hogy az ő gondolatai, hanem mivel találkozott az itteni közösségnek az akaratával, akkor közösen építették ezt a házat, amit tulajdonképpen most is egy közösségi eseményt tartottunk abban a házban. Tehát ma is ez az épület szolgálja a székely népnek a kulturális igényeit. És felújítva reméljük, hogy még sokáig. Bár több mint 100 évvel ezelőtt készült ez az épület is, meg akár a budapesti középületek, vagy máshol is található nagyobb épületei, a mai napig azt a funkciót szolgálják, amiért tervezte. És hiába változott meg a világ, a házakat, vagy az utcákat, vagy a tereket ma már az ő nevét viselik. Ami azt jelenti, hogy valamilyen módon
összefügg az ő személyisége, az épület funkciója, az épület rendeltetése, és az a 100 év, hogy ez kitartó érték volt. És én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos elgondolkozni, hogy nem az 5-10 évre lehet gondolkozni, az épület nem egy termék, ami van, aztán nincs, hanem összefügg azzal a közösséggel, azzal a hellyel, azzal a tájjal. Megnagyobbítottuk a kiállító felületeket körülbelül 30%-kal. Ez azt jelenti, hogy például irodákat számoltunk fel, vagy a raktárak egy részét láthatóvá tesszük, tehát látogatható raktárak. Ezt úgy is mondják, hogy látványraktár. És akkor így megnőtt a kiállító felület. Azon kívül azt szeretnénk, hogy egy modernebb hangvételű kiállítás sorozatot készítsünk. Ez azt jelenteni, hogy inkább szóljunk a fiatalokhoz is. Azon az elven vagyunk, hogy nem szabad ezektől a technikáktól visszajogni, haladni kell a korral, és valahol nyitanunk kell, nem elég csak előítéletettel viseltetni az ifjúság iránt, meg kell őket értenünk, és azzal a technikával meg kell őket hódítanunk. Nem szabad feladni azt, mert lehet, hogy 20 év múlva nem lesz látogatónk, hogyha most nem lépjük meg ezt a technika felé való orientálódást. Már kritika is ért bennünket, hogy az idősebb generáció részéről, hogy nagyon high-tech, és nagyon, igen, viszont ez egy szükségszerűség. Sok multimédiát használunk például a kiállításokon, és ezáltal nem csak a fiataloknak kedvezünk, hanem azoknak is, akik mélyebben be akarnak hatolni az egyes tematikákba. Egy példát mondok, itt van nálunk Gábor Áron egyetlen fennmaradt ágyúcsöve, eddig ki volt téve és oda volt írva maximum Gábor Áron életútja. Most viszont ez a multimédia segítségével meg lehet tudni, hogy hogyan öntötték ezt az ágyút, nagyon rövid kisfilmekkel, vagy hogyan nézett ki egy tüzér. Játékosan föl lehet öltöztetni egy honvédet, mit viselt, mit volt a tarisznyájában, milyen fegyvere volt, és akkor, hogyha jók a válaszok, akkor sikerélménye van az embernek. Vagy például röppentyűvel lehet harcba menni, célozni az ellenfelet. A röppentyű az egy nagyon divatos fegyver volt az 1848-as szabadságharcban. Tehát az a célunk, hogy egy minél komplexebb élményt tudjunk nyújtani. Ne csak a tárgyfetisizmus legyen a középpontban, hanem hogy mélyítsük, és ezt a tudást kis felületen tudjuk, minél több információt juttassunk el a látogatókhoz. Melyek a múzeum legértékesebb darabjai ma? Mi az, amit meg szeretnének mutatni az ide betérőnek? Hát mindenek előtt ugye Gábor Áron ágyúja, ami már ki van állítva. Az aporkódex a másik nagyon fontos kincsünk, az egy páncélszekrényben van, viszont van egy nagyon jó másolat róla, úgy is mondjuk, hogy mestermásolat, azt viszont hamarosan ki fogjuk állítani. Ott van a gyönyörű vitrálium, és hamarosan úgy szép lassan rakjuk vissza a néprajzi tárgyainkat. Már a néprajz részlegen frissen restaurált kelengyék, sládák, kasztenek láthatóak. Az erősdi kerámiának is néhány gyönyörű szép anyaga, de azt 2025-ben fogunk egy nagyon komoly multimédiás kiállítást az erősdi kerámiákra is építeni. Fenn van egy nagyon szép Kós Károly életútját bemutató kiállítást, azt is ajánljuk az ide betérők figyelmébe.
Szeretnék azt, hogy gyűjtsünk több tárgyat tőle, és majd legyen egy terem, amely a nevét fogja viselni, de ott Kós Károly dohányszelencéjétől a vázlatrajzaiig, levelezéséig legyen egy kósterem. Ez egy nagy álmunk nekünk, amelyet az elkövetkező néhány évben kívánunk megvalósítani a rokonság hozzájárulásával. Nagyon lényeges az, hogy egy múzeum legyen élő. Tehát, hogy ne csak a kiállítások meglátogatása legyen a fő cél, persze, hogy az a fő cél, de hogy mellette legyenek olyan szolgáltatások, amelyek az embereket közelebb hozzák, becsalogatják ide. Na, ilyen például élővé tétele a múzeumnak, ilyen, hogy például az elkövetkező években szeretnék azt, hogy akár civil házasságok is köttessenek. Van egy gyönyörű szép szentélyünk is, amelyet Kós Károly szentélynek épített. El tudjuk képzelni azt is, hogy itt esküvőt is. Persze nem 200 emberrel, hanem a kézfogó itt történjen. Vagy például az, hogy bejön a természetrajz szakos tanár, és tanösvényeket jár végig. A faunának különböző szépségeit mutatja meg. Egyúttal itt van Háromszéknek, Székelyföldnek a legszebb növényeit lehet itt majd föllelni. De ugyancsak ide tartozik az, hogy lehet majd a képzőművészet szakos diákok itt rajzolgassanak. Ingyen megengedjük azt, hogy szép tárgyakat, ami tetszik nekük, megrajzolják, és itt be is mutatjuk. Lesz majd egy kiállító terünk, ahol ezeket a kísérleteket majd be tudjuk mutatni. A szabadtéri koncertekkel is ezt akarjuk, hogy a család be tudjon jönni, nem úgy, hogy a gyereket elsózom, és majd én jövök be, hanem itt együtt vagyok a gyerekemmel. Például az, hogy nagyon minőségi borokat mutatunk be Szentgyörgy napokon a minőségi zene mellé. Tehát mindenképp a kultúrkertünk az egy olyan emelkedettebb, egy minőségibb szabadidő eltöltését szeretnék az embereknek biztosítani. Közösségteremtés. Közösségteremtés, hogy kimenni a falak közül, ne csak kifejezetten a tudományt ápoljuk, hanem a jó közérzetet, egy kicsit a hétköznapokból kizökkenni és felvértezni az embereket, hogy bírják tovább a taposó malmot.